Gentlemen, I hope Hölgyeim you és can hear me loud and clear. uraim, remélem, Gabi, I will mute you. Everyone should join. Everyone should choose. mindenki csatlakozzon a tolmácsoláshoz. Gabi, I Jó, hear you. tehát We are both on the call. how it's, wow, crazy, but then I was not assigned as panelist. Uh, just one moment. You are the co-host. You are the co-host. Let's try. Okay, let's Let's try. try. Let's call Mr. Daniel. Let's call Mr. Daniel from the production team. Just one moment. Mr. Daniel. A háttérben a tolmácsolás, mint a vállalati hívásoknál, úgy kell hallgatni a magyar nyelven, jó? I hope you can hear me loud and clear. Now, Gabi, please send me on WhatsApp if now everything works properly. Choose the language, Hungarian. I for me, yes. hear Gabriela. Okay. For me, it's perfect as well. Remélem, hogy What does ladies and mindenkit gentlemen? hallatok, ugye? Welcome, ladies and gentlemen, on today's call. Üdvözlök szeretettel Today we mindenkit can a do a mai live session híváson. just for the Ma entire egy team. privát I will try hívásunk to van, speak kizárólag a slow. magyar I will try csapatnak. to speak Próbálok with as much as lassabban information as I beszélni, can in order to give you az the total információkat, hogy tudjam overview átadni, what is hogy a coming up teljes for Flipme áttekintést and át why tudjam adni, hogy mi Flipme as a következik a product will FlipMe have a global kapcsán, és impact. miért And a on FlipMe today's call, we globális have termékként welcome óriási back hatással Mr. tud Randy, lenni. CMO, És and once aztán again, we itt have van also the velünk Q&A a session. We Bitcoin didn't have kapcsán, any és intro ugye video. Mr. Rani nem That's volt that's ugye why let's wait intro for a few videónk, seconds. úgyhogy We várjunk should egy have nagyon the picit, hogy simultaneous flag. tudjunk Okay, now it works perfectly. mindenki, remélem Team, mindenki host, hall panelists, engem everything rendesen, ready. And I mindenki believe we can tökéletesen start today's hall call. engem, köszönöm a Let's start with a visszajelzéseket, quick úgyhogy el is overview. Last kezdhetjük. week was Nézzük our is, mi second call for the történt. FlipMe. Második We hívásunk volt múlt presented héten a our FlipMe kapcsán, first bemutattuk partner, if I may az say so, első with the FlipMe team, partnerünket in a order to FlipMe give you the csapatával, overview, annak what is coming, in order érdekében, to hogy give you áttekintést tudjunk how everything mutatni will look like and so on, to az give you the elkövetkező more important, dolgokról, hogy to fog build a the trust FlipMe-ben that kinézni, the és hogy product that we felépítsük were a literally selling months bizalmat, and hogy months all over the a world, FlipMe, we amit can folyamatosan start hónapok óta in February mutogatunk, on hogy the European februárban and on a global valóban market elindul in order to az offer európai the és a best globális piacon on-ramp is, hogy and nyújtani off-ramp tudja solutions. az összes After the Tuesday's call, they give me a szolgáltatást, call. They say, okay, ugye Gabriela was not available kedd for this után presentation, but it's ugye okay. nem Today we need csináltunk Mr. Rennie, hívást, és so we ezért can csinálunk properly give you an külön overview hívást, what kézzelök a is magyar coming csapatnak, with the Mr. FlipMe. Rennével, During hogy a this teljes weekend, csapatot I had a részletesen call with them. tudjuk They give ugye me the quick brief that everything is on track. tájékoztatni. Ezen a héten Maybe in a few beszéltem days I a will already get csapattal, the test minden version, not úton the van, test úgyhogy beds, remélem egy pár but the napon test belül version egy from the App teszt Store and Google verziót Play. fogok kapni But az I App believe in the second Store-ból, half még of the nem February, tesztfázis, de we valószínűleg already a will február celebrate our második 28 felében days. tudjuk, hogy So 28 I'm very napos, úgyhogy excited nagyon that rövid, nagyon we izgatott have the vagyok, option hogy to már show lesz them egy FlipMe. lehetőségünk, So, hogy ladies and be gentlemen, is let's start mutassuk with the ezt majd first nektek, presentation. úgyhogy kezdjük Let's is az start első with the quick prezentációt, egy overview gyors what FlipMe áttekintést, will hogy offer mit and is fog why nyújtani a have FlipMe, such a és big miért impact lesz also for ekkora all the Payment Hub hatása holders and a on the other Payment side Hub for everyone who converted tulajdonosok to all számára, the és Bitcoin mindenkinek, package aki holders. átkonvertálta So the FlipMe a vision is big. BigVer-re, a I did Payment my own Hub-ját. A research. Flipnek a Until víziója today, óriási, én is a there is saját not even one átvilágításomat provider megcsinálta. all A around the mai world napig egyetlen that will literally szolgáltató sem offer volt inside one világszerte, application aki different egy kind of alkalmazáson possibilities in belül order to have ennyiféle the global credit lehetőséget balancing fog application. tudni So nyújtani, in hogy Europe, ladies and globálisan gentlemen, what is elérje a popular? piacot egyetlen For example, applikáció Revolut segítségével. or Európában N26. ugye On the tudjuk az other parts of the world, there are N26, a different kind of Revolut, providers. a But literally, Népszerű, meg with a the Wise, FlipMe, a there are going to be világ többi részén several providers mások, de integrated a inside. And FlipMe-ben what is the most sok appropriate? What is szolgáltató gonna lesz be for Europe? beintegrálva, What is és the most ami a appropriate legjobb for az Latin adott America? Is gonna be for North régiónak, America? What is gonna be for az Asia? lesz For Asia? Európában, So let's see Ázsiának, az what and ázsiaiaknak a what will legjobb, work, és one tehát app az egy solution. We were applikáció tested in more than 100 belül countries. minden, I több remember mint at 100 the time országban
teszteltük. Emlékszem, éppen Koreában voltam, amikor elkezdődött, sok helyen próbáltam, működött, aztán Japánban is működött, Dubájban is működik, és hogyha kérdezzük a spanyol barátainkat, Olivia például Mexikóban, Chilében, mi Magyarországon is használjuk, én használtam személyesen rengeteg, több mint 20 000 ember használta a beta fázisú applikációt. Ugye ez különböző frissítésekkel, de a Tremendous bizonyította, hogy KYC nélkül is sok $10,000, sok 100,000-et el lehet költeni pár kattintás. Amikor az indulásról beszélünk, több millió felhasználóról beszélünk, amelyik fogja tudni használni, és a prezentáció után van egy nagy bejelentésem mindenki számára. Néhány tagnak már elárultam. Mi a FlipMe terve 2025-ben? A cél, hogy több mint 100,000 felhasználója legyen világszerte, hogy realisztikus válaszom. Igen, mert gyakorlatilag a FlipMe, amikor elindul, több mint 20,000 ember már első naptól fogja tudni használni. Tudjátok, hogy működik mindenki az első tranzakció után, az első vásárlással, elkezdenek beszélni róla, különböző promóciók is érkeznek, úgyhogy nem aggódom a FlipMe kapcsán. Több 10,000-es nagyságrendel fog nőni nagyon rövid idő alatt belünk. Amikor ugye a szolgáltatókról beszélünk, elképesztő munka volt a háttérben a FlipMe csapatában, több 100 meetingük volt, több 100 vállalata, de nagyon kevés ment át a szűrőn, hogy legyenek az engedélyeik meg, annak érdekében, hogy világszerte tudjanak szolgáltatni, de megtalálták azt a partnert, aki a legnagyobb, aki a Binance-szel is dolgozik, az OKX-szel, a Polygonmal, Arbitrummal, és több mint 150 országban elérhetők, úgyhogy a FlipMe csapata gondosan választotta ki a partnert, hogy a legjobbat hozzá el a piacról. Amikor a kártyákról beszélünk, a Basic Plus, Premium és Elite kártyákról beszélünk, ez a három virtuális, egy virtuális és fizikai is, különböző havi költési limitekkel társulnak, ezek majd nőni fognak, különböző cashback van, különböző költési limitek, aztán Google Pay-ről, Apple Pay-ről beszélünk, minden támogatva van, az applikációról globálisan működhető le, hogyan fog az indulás után ez kinézni, meg fogom a következő hívásokban majd mutatni, de a legfontosabb dolog, hogy a FlipMe a Mavi Globállal különböző ösztönzőket fog hozni, annak érdekében, hogy több 10,000 ember havi szinten ide tudjon hozni, úgyhogy a tovább ajánlod új felhasználóknak, akkor majd ugye bónuszt is fogsz kapni. Tudjátok, hogy itt Európában másképp lesz megoldva. $1 ugye fél pontot ér alapjáratba, de a legfontosabb, hogy az első tranzakciótól kezdve a Payment Hub és a Big Whale tulajdonosok 20%-ot az alapba kapnak be, ami köztük lesz arányosan szétosztva, 70%-a ugye a Big Whale csomagok tulajdonosokhoz megy, de pár hét múlva lesz egy olyan hívásunk, amikor lehúzom a kártyát, és lefolytatom az első vásárlásomat. De miért ennyire különleges ez a hívás? Azért, mert Kegye Rolanddal ő felelős a teljes európai expanzióról, Latin Amerikáról is beszélünk, és látjuk a kemény munkátokat és az elköteleződéseteket,
és fantasztikusak vagytok, amikor jól működnek a dolgok, és amikor kihívások vannak, mert késnek a dolgok, akkor ti még mindig itt vagytok egy csapatként, ami azt jelenti, hogy nagyon elkötelezőtek vagytok, ti hisztek, ezért a Mavi Global úgy döntött, hogy jutalmazza ezt a csapatot, és lehetőséget adjon több tízezer embernek a Kegye Roland csapatban. Még egyszer szeretném megköszönni még egyszer Kegye Rolandnak, és két fantasztikus harcosnak a csapatban, Szántó Ferencnek és Kádas Istvánnak, és több tízezer kártya szétosztásra kerül, és büszkén szeretném bemutatni a kritériumot, hogy akinek Big Whale csomaga van, Gaming Hub NFT-je, akkor jogosult vagy az ingyenes FlipMe kártyára. Ez az indulás után azonnal meg fog történni. Tehát a kritériumok, mint hogyha $1 és 1499-ig költöttél, akkor a FlipMe virtuális első szintűt fogok adni, tehát 300, 500-as, 1499-ig az első szintű kártyát, 1500 és 4990 között, kettes szint, ugye, tehát 1790, 8000 valamennyi az első szinten, ugye 5000 felett a Tier 3-as kártya, aki pedig 30 000 felett vagy Black Diamond szint felett van, ugye a legnagyobb szintűt 16 ember ugye kapja a Black kártyát. Nagyon köszönöm a fantasztikus munkátokat, több mint 10 000 kártya lesz szétosztva a Kegye Roland organizációban, hogy hogyan fog, hogy ez az egész akkor fog érkezni, amikor második részében februárnak tudom pontosan, úgyhogy informáljatok mindenkit, hogy több mint 10 000 ember ajándékként a kemény munkátoknak és az elköteleződéseknek köszönhetően kiosztásra. Ez volt az első része, és szeretném a Bitcoin Black marketing igazgatóját meghívni, amikor kinyitod a FlipMe applikációt. A Bitcoin Black lesz az egyik szolgáltató az applikációban, annak érdekében az egyik legjobb felhasználói élményt adja, hogy kriptót tud küldözgetni, elkölteni, bitcoint, Ethereumot, úgyhogy ezen a híváson fogadjatok szeretettel a Bitcoin Black vállalat marketing igazgatóját, Renit. Remélem, hogy itt vagy velünk. A legnagyobb közösségünk Európából van itt, most magyarok. Hol vagy te most is, hogy vagy? Köszönöm, hogy itt lehetek most, alig vártam ezt a hívást. Én Dubajban élek, jelen pillanat Dubajban vagyok egy pár napra. Reni, a FlipMe, a Bitcoin Black az első szolgáltató a FlipMe-n belül. Magyarázd el a közösségünknek, hogy mikor kezdted, hány országban vagytok elérhetők, és amikor engedélyekről, licenszekről beszélünk, amit csak tudsz, oszd meg nekünk. Először is nagyon örülök ennek az együttműködésnek. Több mint 2 éve működünk. Azon dolgoztunk, hogy az összes ugye a szabályzásnak megfelelően 160 országban dolgozunk, és a legtöbb helyen más kriptokártyát nem is fogadnak el, egy óriási, hosszú út volt.
most már könnyű lesz ugye dolgozni gyakorlatilag bármilyen decentralizált tőzsdéről, be fogod tudni hozni a kártyádra, és elkölteni a kriptódat. Ez nagyon sokat, nagyon könnyű lesz regisztrálni, nincsenek költési limitek, annyit költhetsz, amennyit csak akarsz. Nagyon sok izgalmas dolog vár ránk 2025-ben. Ha lépésről lépésre megyünk, a Bitcoin könnyen tudja pozícionálni magát a legnagyobbak között, akik kártyákkal rendelkeznek, de már nincs, és látjuk, hogy milyen költési limitek voltak, de magyarázd el, hogy mit jelent a korlátlan költési limit. Ez egy óriási dolog, hogy ilyenek mellett lehetünk, mint Crypto.com, Binance, Coinbase, ez nem vagy költeni, óriási munka volt, de a legnagyobb különbség, hogy a mi termékünk a Bitcoin-bekkel, az a kártya főleg, ahol a más kártyaszolgáltatókkal szemben, hogy nekünk a kártyaszolgáltatás másodlagos volt, de mit jelent ez, hogyha $100,000 akarok elkölteni például egy Birkin táskádra, akkor kérdés nélkül beengedjük azt a kriptó mennyiséget, és nem kérdezünk semmit. Ugye teljesen decentralizált a te pénzedet, anélkül, hogy bárki megkérdezni. Tehát a többi kriptoszolgáltató meg fogja kérdezni. Amikor arról beszélünk, hogy milyen kriptovalutákat fognak tudni a felhasználók beküldeni a tárcába, akkor milyen kriptovalutákról beszélhetünk? Van jó néhány, a legnagyobb az Ethereum, a Bitcoin, USDT, USDC, de nagyon flexibilisek vagyunk, behoztuk a Solánát, a Dogecoint, és nyitottak vagyunk, sok együttműködést fogunk összehozni, token integrációt, hogy potenciális meme-coinokat, altcoinokat beépítsünk, tehát csak a határos csillagos ég, ezt folyamatosan fogjuk feszegetni a határokat, az együttműködések, és remélhetőleg a következő 3-6 hónapban több mint 10 token lesz már, 10-től 50-re fejlődünk, ez nagyon szigorúan vesztük az integrációt, nagyon fontos az együttműködésben. Nagyon-nagyon fontos kérdés. Rengeteg európai szabályzás van, Mika 1, 2, 3, USDT, ki be, USDC jön, hogyan fogja az európai felhasználókat érinteni, magyarokat, cseheket, szlovákokat, ha USDC azt elfogadja a Bitcoin Black. Hogy látjátok ezt az egészet? A szabályzás, változások soha nem ideálisok, de mi nem aggódunk egyáltalán, mert a USDT-t és a USDC-t is elfogadjuk. A KYC kapcsán azt fogjuk mondani, hogy nem mondom, hogy nem létezik, de nagyon egyszerű a többiekhez képest, nem kell sokat várni, nincsenek ilyen útlevél, ellenőrizgetések, tehát nem hiszem, hogy bármilyen elakadás lesz az európai kapcsán. Az USDC-t már elfogadjuk másik 10 mellett, tehát egyáltalán nem kell aggódni ebben. Amikor a Flipme applikációról beszélünk önmagában, abban a pillanatban, amikor letölti majd az ember, akkor mi lesz az első lépés, második, és mennyi kell ahhoz, hogy elkezdje használni a kártyát gyakorlatilag. Nagyon egyszerű, letöltöd az applikációt, kitöltöd az infókat, neved, e-mail, születési dátum, alap
KYC, és aztán 1-2 héten belül az európaiaknak a kártya megérkezik, hogyha fizikai kártyád van, és azonnal elkezded használni egy üdvözlőlevéllel, és amikor regisztrálsz, azonnal lesz concierge, private shoppingod, ugye, közösség, de abban a pillanatban, hogy megérkezik a kártyád, azonnal tölthetsz kártyát, és úgy költöd, ahogy akarod. Az utolsó kérdésem lenni hozzá. Tudom, hogy egy pici babádok van éppen, úgyhogy vár rád. Miért csatlakoztál a FlipMe közösséghez, hiszen óriási közösségünk van. Mik a tervek a FlipMe csapat kapcsán? Mire várhatnak a FlipMe felhasználósok az együttműködésünk kapcsán? Az együttműködések ebben az iparágban egyre elfogadottabbak lesznek, de jó ideje már tárgyalunk, és a közösségi szempont az az egyik fontos, ami különlegessé tesz benneteket, hogy globálisan vagytok, és hogy mennyire sok ember itt van, több mint 400-an vagyunk itt egy hétfő este, ez nagyon ritka, és ez a kapcsolódás, amit felépítettetek, ez a bizalom, úgyhogy mindkettőnknek különleges adottságai vannak, nekünk is, meg nektek is Maviként, és elképesztő termék, amit hoztatok, úgyhogy számunkra nagyon fontos, hogy ez a kapcsolat és együttműködés hosszú távú legyen, úgyhogy a tárgyalások kapcsán, amit személyesen volt, nagyon-nagyon optimista vagyunk. Remélem, hogy a kedvenceik lesznek, remélem, hogy más partnereink nem hallanak. Egyértelműen az utolsó kérdés, hogy az integráció már hetek óta elkezdődött. A leggyakorabban feltett kérdés, hogy időben vagyunk, terv szerint tud működni, hogy februárban elindul. Pár évbe tellett, hogy ezt jogilag mindent figyelembe véve tudjuk fejlesszük, úgyhogy tehát a technikai dolgon túl a jogi dolgokat is csináljuk, de úgy néz ki egyenlőre, hogy időben tudunk indulni. Köszönöm, hogy itt voltál, és remélem több hívásra is majd ide tudsz jönni velünk. Köszönöm, hogy itt voltál, remélem hamarosan találkozunk Dubajban. Úgyhogy hölgyeim és uraim, ő volt René, az első óriási szolgáltató marketing igazgatója, és köszönöm én is, hogy itt lehetem. Rászunkról a megtiszteltetés, a magyarok azt mondanák, hogy köszönöm szépen, én is azt mondom, hogy köszönöm szépen, hogy sok magyarázatot hoztál. Kedves közösségünk, még egyszer a Bitcoin Black az első szolgáltató a FlipMe applikáción belül, úgyhogy több információt az interneten is meg fogtok tudni találni a szolgáltatóról. Egy olyan szolgáltatóról beszélünk, amely több mint 160 országban dolgozik világszerte, nemzetközi szakértői csapattal dolgozik, több éven keresztül dolgoztak, és egyetlen nagy platform se elérhető ilyen nagy terjedelemben, ilyen sok országban, és amikor arról beszélünk, hogy milyen kriptóról, meg biztonság és megfelelőség, a legbiztosabb és legszofisztikáltabb applikációról beszélünk, és láthatjátok, hogy egy olyan együttműködés, ami a FlipMe-nek köszönhetően jön el hozzátok, annak érdekében, hogy a legjobb terméket nyújthassuk nektek. Egyik oldalon bankolás, a másik oldalon pedig kriptó. Ez volt a mai hívásra, amit szerettünk volna megosztani. Holnap nem lesz FlipMe hívás, csütörtökön lesz hívásunk. Michael Prazsenica és
jó magam is holnap utalunk, Michael is itt van ezen a hívásom, vendégként, de integessünk neki a Trevolution CEO-jának, holnap mindketten utazunk, úgyhogy holnap nem lesz Flip Me délutáni rendszeres hívás, de minden rendben megy terv szerint, úgyhogy remélem csütörtökön még több exkluzív hírt fogok tudni hozni az összes Big Whale és Payment Hub tulajdonosa. Gabriella, köszönöm, hogy itt voltál, azt hittem, hogy szólni akarhatunk. Köszönöm a magyar közösségnek, köszönöm szépen, köszönöm, hogy itt voltok, és csütörtökön találkozunk Flip Me infókkal. Köszönöm szépen, sziasztok! Recording stopped.